Na, a logika, hogy ugye azok baróti csemeték, tehát ők barótról származnak a csemeték, baróti tölgyek. Gyakorlatilag átmentünk valamit, ami a múltban kiterjedt volt, a jövőben, mivel hogy a tölgyek nagyon fogják bírni a klímaváltozás várható hatásait, és ezért most elérkezett az ideje, hogy egyre nagyobb léptékben tölgyfákat telepítsenek a Csiki-medencében is. A nagy részükben azért ér valamilyen rovarlárba, itt látszik ezek a sötét színűek, ezek már mind megrázottak, ezért majd utólag átjeszelektáljuk őket, hogy a csemeteket ne jutassuk el aztán. Vízbe tesszük őket, és megnézzük, hogy melyik megy le a víz aljára. Ugye az, amelyik lemegy a víz aljára, azok lesznek a felhasználható makkok, és amelyek pedig lebegnek a víz tetején, azok nem jók, ugye nyövesek, el vannak rothadva. Van egy nagyon jó kis segédje a tölgyeknek, a szajkók, amik most is itt fölöttünk röpködnek, ugyanis ők elhordják a makkokat, elrejtik a földbe, és nagy részüket elfelejtik. Tehát így ültetik el a tölgyfákat, és szétszórják azokra a helyekre, ahol egy részük ki fog csírázni, és egy részük fel fog nőni. A Pando Egyesület első csiki tölgyes ültetvényén vagyunk, amire nagyon büszkék vagyunk. Az idén ültettünk 3500 kocsányos és kocsánytalan tölgyet, és most ott vagyunk. Az első vegetáció periódus vége fele, ami azt jelenti, hogy a tölgyeink vagy csemeteinknek 90%-a, én azt is mondanám, hogy 90%-a túl van az első évén, vagyis megfogant, rügyet hajtott, levelet hajtott, és elindult a növekedésnek.